szeretettel köszöntöm nézőinket, Kacsó Edit vagyok, jó napot kívánok! Ma a kórusok kedvelőihez szólunk elsősorban, magazinműsorunk főszereplője a világhírű Madrigál kórus. Több archív felvételt is láthatnak, fekete-fehéreket és színeseket, régebbieket és alig néhány éveseket is. De nem csak ének, hanem beszéd is lesz. Mégpedig a Madrigál karmesterével, Ungureanu Annával. Nem sokára a magyar adás padjára ülünk, és a kórus múltjáról és jelenéről beszélgetünk. Előtte azonban egy riportban számolunk be a hétvégén a Bukaresti Zeneakadémián szervezett koncertről, amelyet a Madrigál kórus egykori karmesterének, Marin Constantin emlékének szenteltek. A több mint fél évszázada alakult Madrigál kórust látják éppen egy koncert előtti bemelegítőn. A karmester Ungureanu, lánynevén Szabó Anna, két éve vezeti a nagynevű kórust. Sepsi Szentgyörgyön született, kiskorától zeneiskolába járt, hegedű szakon végzett 1998-ban a Plogor Sándor Művészeti Liceumban. A Bukaresti Zeneakadémián először pedagógiát tanult, majd átigazolt a karvezetői szakra. A Madrigál 2002 óta vonzotta Annát a bűvkörébe, énekelt is a kórusban, és először egy kodálymű kapcsán kérték a segítségét. Annyira jól sikerült az együttműködés, hogy az akkori sepsiszentgyörgyi fellépésükön Marin Constantin karnagy átengedte neki a 22 éves fiatal lánynak a vezénylést. Megtiszteltetésnek, ugyanakkor hatalmas szerencsének tartotta az ifjú karmester a lehetőséget, és így Marin Constantint kodállyal együtt mestereinek tartja. Az ünnepi koncerten Szoréná Gólya muzikológus, rádiós zenei szerkesztő emlékezett Marin Constantinra, aki 17 évig volt neki is karmestere. Elmondta, hogy a karnagyot egy építő jellegű elégedetlenség vezette mindig, ezt beleoltotta a kórustagokba is. Ennek is köszönhetően volt és van olyan nagy sikere a Madrigálnak itthon és külföldön is. Ő volt az, aki 1963-ban megalapította a kórust, és akinek vezényletével rendkívüli eredményeket értek el. A kórus gazdag repertoáriában európai reneszánsz dalokat, klasszikus kórusműveket, kolindákat, de kortárs dalokat is találunk. A több mint 5 évtized alatt mintegy 5000 koncertet tartottak itthon és Európában, az Egyesült Államokban, Japánban, Törökországban. A bukaresti koncert záródalait Marin Constantin jegyezte. Két általa komponált dalt is előadtak a kórustagok, majd Anna minden egyes régi madrigálos színpadra hívott, és együtt énekelték el a kórus himnuszát. Alla,
Szeretettel köszöntöm a Magyar Adás padján Ongoránó Annát. Köszönöm szépen a meghívást. Nagy megtiszteltetés nekünk, hogy itt lehetsz, és tudod, már csak azért is mondom, mert nagyon kevesen tudják, hogy te magyar vagy. Igaz. A férjem nagyon sokat viccelődik azon, hogy meg szerettem volna tartani a magyar nevemet, ugye, hogy Szabó Annát már vagy 2-3 éve a plakátokon is megjelent, azt mondta, hát nem elég neked, hogy Ungoránónak hívnak? Most már ennél magyarabb nem lehetsz. Mondjuk ez is igaz, hogy így jött össze véletlenül. Anna, nagyon-nagyon szép volt a szombati koncert. Sokszor elhangzott ott az, hogy ugye angyalok kórusához hasonlítják a madrigált, és hát tényleg egy olyan harmónia sugárzik ki abból az egész csapatból, hogy az valami fantasztikus. Te nemrég vezetett tiszta egyedül ugye a kórust, de hát azelőtt nagymestereid voltak, hát Márin Konstantinra emlékeztünk, ugye, akinek születésnapja volt, de hát éppen megnéztem, hogy 5 éve hunyt el, úgyhogy ez még egy külön emlékezés volt. Egy ilyen koncertre másképp készültök egy kicsit, amikor van valami személyes adaléka? Bizonyára ez benne volt abban az imában is, amit énekeltünk abban a bizantin monódiában, amiben a Konstantin név megjelenik, és bevallom azt, hogy mikor tudtam, hogy most az következik, akkor nagyon-nagyon érzékeny lettem egyből, mert valahogy személyes kapcsolatot éreztem ugyanabban a pillanatban, miközben a kezeimet felemeltem, és ezt a kórus is érezte, és a szemeink mindenkinek könnyes volt. Persze, hogy mikor a mesteredre emlékezel, és mikor tudod, hogy ő volt az, aki iránt, és az, aki miatt, és az, aki által mi itt lehetünk ma, akkor az egy nagyon-nagyon fontos dolog, és ezáltal persze érzékenyebbek voltunk. De általában az angyali éneklés, az angyali hangnemek, ezek úgy tudnak valóra válni, hogy a lelkünket egymáshoz közelítjük, és sokat gyakoroljuk is ezt naponta. Ugye itt már egy kicsit beszélgettünk, és hát mondtam neked, és te is mondtad, hogy mások is mondták, hogy hát végül is egy balerinához hasonlítasz te a színpadon, hisz olyan kecsesek a mozdulataid, ami ugye egy kicsit furcsa, mert a legtöbb karmester férfi, vagy nem? Én legalábbis legtöbbet férfit láttam, és akkor kiáll egy ilyen törékeny balerina, nevezzük így, és akkor kész, tehát itt levezeti, levezényeli, és 50 ember szót fogad neki, vagy hogy is mondjam. De hát ez akkor a zene, az neked egy régi dolog, családból jön, ugye? Az, hogy balerina-szerűek a mozgásaim, ez nem magában egy cél, hanem ez valahogy így alakul azáltal, hogy átvezetem a zene értelmét az én lelkemen. És hogyha ez igazi, és nem csinált dolog, úgymond csinált dolog, akkor az az 50 ember, aki előttem áll, az annyira átérzés, olyan természetesen jön nekük is, hogy az én balerinai mozgásaimnak az értelme az lesz, hogy végül is emóciót, hogy érzékenységet váltsunk ki azokból, akik minket hallgatnak. A családom zenész volt, és mindenki nálunk a családba vissza, ők nagyapáimig. Nem hivatott zenész, de nagyon jó füllel, meg hanggal rendelkező családtagok voltak és vannak ma is. Nagyon sokan legalább egy hangszeren tudunk zenélni, és ez is úgyból természetesen jött. Én nem gondolom, hogy ez valami különlegesség, hanem ez egy normális állapot a családomnak, és én ennek nagyon örvendek, mert ezáltal picivel vidámabbak vagyunk.
Amikor eljöttél Bukarestbe, ugye készültél ide az egyetemre, akkor a szüleid féltettek tégedben? Hát ugye azért Székelyföldön még mindig megvan egy olyan félsz az emberekben, hogy jaj, abban a nagy fővárosban, Istenem, mi lesz ezzel a kicsi lányjal? Soha nem mondták ki, de tudom, hogy vagyis egyetemista éveim első szakaszában édesanyám ahányszor vonatra kísért, mindig sírt utánam, úgyhogy nem mondták ki szóban, de éreztem, hogy aggódnak értem, de ugyanakkor az, hogy nem mondták ki szóban, az nekem egy nagyon-nagyon fontos dolog volt, mivel tudtam, hogy akkor bíznak bennem, és ez a bízás, ez engem megerősített mindig. Úgyhogy mai napig is, mikor hazamegyek, próbálok elmesélni fontosabb dolgokat nekük, és látom, hogy bíznak abban, hogy én tudok magamra vigyázni, és családommal együtt nagyon jól meg vagyunk itt ebben a nagyvárosban, és most már annyira alkalmazkodtunk, hogy picit magunkévá tettük ezt a várost, és hozzácsatlakoztunk ehhez az írtó nagy ritmushoz. Ami végül is hozzátartozik most már a professzionális életemhez is, úgyhogy köszönöm nekük ezt, hogy ők bíztak bennem már elejétől fogva. Ugye hegedű volt az első hangszered, vagy hát igen, ahova készültél. Mikor fordult át aztán ez a hegedülés a karmesterségbe? Hát már első pillanat, amikor felvételiztem, nagyon későre döntöttem el azt, hogy én Bukarestbe jövök, az helyett, hogy Brassóba vagy esetleg Kolozsvárra mennék. És a program más volt, de így is megpróbáltam, persze, hogy nem sikerült, nem volt időm azt az egész anyagot átváltani egy bukaresti kérés szerint, és egyik nap kivettem a dosszáromat és betettem a másik helyre másnap, és így lettem én pedagógiai szakon egyetemista, majd aztán rájöttem arra, hogy van bennem egy olyan indulat, hogy szeretek vezetni a zenében, és szeretek utasítgatni a legszebb formájában, és akkor azt mondtam, hogy hát most már koncertmester voltam minden zenekarban, ahol végigjártam, de valahogy ez még mindig nem elég, valahogy még nem az, mintha megtaláltam volna az utam végét. És akkor azt mondtam, jó, szeretem a kórus, szeretek énekelni, akkor most váltok és megpróbálom, hogy nézzem meg, mennyire talál hozzám ez a szakma. És szerencsére, hogy annyira beleszerettem és annyira magamot megtaláltam, hogy ez mai napig is hivatottságom. Jó, és hát akkor, ha jól tudom, akkor ugye az első egyik kapcsolatod a Madrigállal az éppen egy híres emberhez, Kodály Zoltán nevéhez fűződik, hiszen ők kértek meg ugye, hogy segítenél nekik magyarul énekelni, tanulni. És akkor kérlek, hogy nézzük meg együtt azt a felvételt, ami 2007-ben készült, és akkor már a Balassi, akkori Magyar Kulturális Intézetben már te vezetted le az esti dalát Kodály Zoltánnak. Thank you.
Szóval te is meglepődtél, hogy milyen voltál, és hogy milyen volt a kórus 2007-ben, és ugye akkor még Szabó voltál. Szabó bizony, igen, akkor még Szabó voltam, de ez az eset, ez egy nagyon jó meglepetés számomra, mivel hogy a mesterem akkor ott volt a koncerten, és ott végig sütött a hátamba az energiája, amik karvezettem, és ez nekem annyira fontos volt, mikor ő ott volt mindig, mert akkor tudtam, hogy utána még könnyebben el tudunk beszélgetni arról, hogy mit csináltam jól, mit gondoltam szinte egészben jól, és melyek azok a pontok, amelyeket már koncert alatt lehetett volna javítani, vagy egy picit változtatni. Ez a 2007-es esemény nekem nagyon különleges, és köszönöm, ez nagyon szép meglepetés. Valahol azt olvastam, hogy ugye Szentgyörgyön, amikor a Vox Humanát ünnepeltétek, azt hiszem, ugye akkor téged is meglepetésszerűen ért az, hogy azt mondta Márin Konstantin, hogy akkor tessék levezényelni ezt. És otthon ugye sokkal nehezebb. Otthon a legnehezebb, és Isten őriz, hanem amikor az én családtagjaim ott vannak a hátam mögött, akkor az nekem a legnehezebb koncertem, ez mindig így történt, és úgy tudom, hogy az általában így történik minden művésszel. Olyan esemény volt az a 2002-es júniusi Vox Humanai koncert, ahol mi részt vettünk, és őket ünnepeltük, hogy álmodoztam egy picit azelőtt, nyitva volt a szemem, úgy álmodoztam, hogy milyen volna, hogyha hazatérve ezzel a híres madrigál kórussal lehetőségem volna arra, hogy a Kodály esti dalát én tudjam bemutatni. És én ezt őszintén mondom, hogy annyira szerettem volna már akkor, pedig semmi jelen nem volt ennek arra, hogy én ezt meg tudjam csinálni realitásban is. És annélkül, hogy szólt volna nekem, a mester betetett még egy plusz kosztümöt, egy gyönyörű szép reneszánsz kosztümöt, és koncert előtt úgy lehet 15 perccel azt mondta, légy szíves, menj át a másik szobába, öltöz fel a kosztümbe, és te fogod elvezetni, addig úgy jöttem, mint hallgató velük, hozzám, haza. És én mikor ezt meghallottam, akkor persze remegni kezdtem. Egy az, hogy rájöttem, hogy az álmaink valóra válhatnak, hogyha nagyon-nagyon szeretnék őket. Második az, hogy tudtam, hogy fel vagyok készülve, és ez nekem egy óriási öröm volt, hogy lehetőséget adott a mester, és szerintem ez egy nagyon, nem is tudom, hogy mondjam, egy nagyon meleg emberi érzésből fakadhatott neki is, hogy merészelte, hogy egy ilyen idegen és nagyon-nagyon fiatalnak koncert alatt átadja a lehetőséget, hogy karmesterkedjen ez a fiatal. Meglepődve nem is voltam annyira, mint nagyon elérzékenyülve, és tudtam, hogy az egész ismerősöm, tanárom, barátom, de legfőképpen az egész családom ott lesz a hátam mögött, és ez nekem újból olyan lelki rezzenést adott, hogy nagyon oda kellett koncentráljak, hogy most aztán tényleg a zenével foglalkozom, és nem azzal, hogy ki van a hátam mögött. De hál' Istennek sikerült is, és azóta a mi kapcsolatunk annyira szoros volt a mesterrel, hogy mindennaposon, hogyha nem is találkoztunk, de biztos, hogy beszélgettünk órákig telefonon, és ez nekem 9 évig olyan lehetőséget adott tanulni egy olyan mestertől, aki hivatalosan nem tanított, hanem amit tudtál, azt kiköbözted mellette, amit szerintem ez az esemény nélkül nem élhettem volna át, biztos nem élhettem volna át. Tehát szerencsés is voltam, de szerintem az a szó, hogy jó időben, jó helyen lenni, de felkészülve, ez nálam bevált, és minden köszönetem a mesternek, hogy bízott bennem abban a pillanatban. Olyan szépen beszélsz róla, és vajon neked mikor vált bizonyossá, hogy ő tudatosan nevelt téged arra, hogy egy nap átvegyed a madrigált. Tehát ez mikor vált világossá számodra? Vagy akár álmodoztál-e róla, ébren is vagy? Persze. Ébren vagy persze. Mikor rájöttem, hogy az álmaim már valóra is válnak, és valóra válhatnak már ezután is, és éreztem magamban azt az erőt és energiát, hogy
tovább tanuljak, és ebbe az irányba tanuljak, és hogy minél jobban gyarapodtak azok a koncertszámok, amelyeken megengedte és felkért, hogy továbbá karmesterkedjek a madrigállal a színpadon, annál jobban és annál erősebb lett ez az akarat és ez az álom bennem, hogy most ezt csináljam továbbá is. Nem tudok egy olyan pillanatot elmesélni, amikor rájöttem pontosan, de tudom azt, hogy abban a pillanatban, amikor együtt ültünk ketten otthon nála a dolgozó szobájába, és én énekeltem a partitúrának a fő témáit, és ő karvezetett engem szemével és néhány kézmozdulattal, azok a pillanatok annyira erősen megmaradtak bennem, és akkor annyira tudtam, hogy most ez lesz az én elhivatottságom, mivel akkor én nagyon jól éreztem magam, és tudtam, hogy értem, hogy mit mond. Egy hullámhosszon működünk, legalábbis ugyanabban a pillanatban, de persze ez nem azt jelenti, hogy magamot ugyanarra a lépcsőfokra teszem, mint őt, és szerintem egy ilyen zseni, mint amilyen ő volt a kórus vagy a zeneterén Romániában, még nagyon sok évvel kell teljen, hogy megszülessen, és éppen ezért én azt mondom, kalapot le egy ilyen esemény, de egy ilyen ember előtt, aki ennyire magától értődően átadott, de nem egyenesen, hanem hogyha akartad is, hogyha szívtad belőle, akkor átadott bármit, amit kértél. Most már nagyon boldog vagyok, hogy ezen az úton lehetek, és keresgélek utána, gondolom, ezt most ő hogy csinálta volna, ezt most ő hogy oldotta volna meg. Persze végül is egy saját problémámra saját szavazatokat kell hozzak. Most már nem várhatom senkitől, hogy besegítsen, hogy ezt így csinál, vagy úgy csinál, de ezért dolgozunk minden nap a madrigállal, hogy ezeket a szavazatokat meg tudjuk hozni a legjobb és a legszebb szempontokból. Akkor most kapsz tőlünk is még egy lehetőséget, hogy esetleg hát, ha valamire még rájössz, vagy valami olyant mutatunk neked, amiből még tanulhatsz. A 80-as évek közepéről őrzünk néhány felvételt, amikor a Madrigál Csíkszeredában a régi zenefesztiválon fellépett, és meg is hallod majd a mesteredet beszélni, úgyhogy most az következik. Come in, I'm sad and I'm
Vreau numai să spun că purtăm cu noi aici, pentru a doua oară, prin muzică, toată dragostea din inima noastră pentru dumneavoastră toți care găsiți clipe de răgaz, așa cum ne străduim să facem și noi, pentru ca să ne apropiem unii de alții prin muzică, prin artă, prin frumusețea sufletului omenesc. Mulțumesc foarte mult! És hát ugye nem véletlen ez a választás, mert azért is, mert tudom, hogy az idén újból felléptek Csíkszeredában. Köszönöm ezeket a szép pillanatokat. Akkor 3 éves voltam, és tudom, hogy 2-szer voltak Csíkszeredában a madrigalisták, mi így nevezzük magunkat madrigalistáknak, pedig ez nem létezik, mint szó. Most már létezik. Most már létezik, és románul még úgy is mondjuk, hogy madrigalien, mikor akarunk egy picit játszani, tehát ezt tovább vittük egy fokkal. Nagyon fontos nekem az, hogy most ebben az évben a Kódex együttessel, amelyet Filip Ignác vezet, együtt el fogunk menni, és Bakfark Bálint műveiből fogunk bemutatni ott egy nagyon szép műsort. Tudni illik, hogy Bakfark Bálint, ő az egyik, végül nem az egyik, hanem a legnagyobb lantos volt annak idején, és mivel a madrigál amúgy is reneszánsz stílusú zenét művel, gondoltuk, hogy nagyon szép lesz ez az összesítés valahogy, a ruháink is fogják ezt majd tisztázni, de az együttműködés az szerintem egy nagyon-nagyon jó muzsika lesz végül is, mert ez régi muzsikáról szól, úgyhogy nagyon jó régi muzsikáról fogunk ott majd beszélni, és bemutatni ezt a külön fajt. Csíkszeredába visszatérni, miután a mesterrel 83-ban ott volt a madrigál, nekünk ez nagyon megillett minket, és komolyan készülünk rá, mivel tudjuk, hogy Csíkszeredába a közönség is nagyon elvárja, hogy a muzsika az olyan szintű legyen, mint legalább 83-ban. Most persze más, picit más stílusú lesz, de reméljük, hogy majd ugyanazokat a gyönyörű szavakat ki tudjuk belőlük csalni a koncertünk után. Igen, hát nagyon jó, hogy említetted ugye a ruhákat, mert gondolom, hogy az is ad egy külön tiszteletet, vagy hát másképp énekeltek ugye egy olyan gyönyörű kosztümben, mint mondjuk farmer nadrágban, vagy ad még egy plusz tartást, vagy valamit, nem? Ad egy plusz tartást, persze, hogy befolyásolja az embernek az érzéseit, a ruha az mindig így volt, a ruha, a smink, a haj, a tartás, a cipő, bármi nagyon fontos, amikor felállsz a színpadra, ezek az elemek, ha bár úgy tűnnek, hogy nagyon nem is annyira fontosok, igen, meg apróságok, meg elemik, mégis nagyon sokat számítanak, mert ezeknek az összessége vált benned egy érzést, és ez az érzés az, hogy büszke légy, büszke tartású legyél, mert tudod, hogy felkészültél, és tudod, hogy most egy olyan gyönyörű dolgot fogsz csinálni valakinek, egy olyan szép érzést fogsz átadni, és ezt csak így lehet megcsinálni, hogyha felkészülsz rá. Az öltözék az persze eleme a felkészülésnek, de nem mindene. Ez még csak az alapja. És hogyha már itt vagyunk, az felkészülés, az mindennaposan folyik nálunk. Végül is az, hogy valakinek szép hangja van, az még csak az eleme a kórus éneklésnek, az alapja. Olyan embereket keresek a madrigálban most is, akik fel legyenek készülve, egy olyan belső világgal, olyan gazdag belső világgal, és lélekkel is, és odaadással, hogy azt, amit énekelnek a szép hangjukkal, azt könnyen át tudják adni, és az mindig természetesnek jöjjön. És ez nem könnyű dolog, mert főleg a fiatalok között még nem sokan vannak erre rákészülve, hogy ilyen nagyon-nagyon fontosnak képzelve azt az érzéket, bármiről beszélünk, szerelemről, óhajról, sírásról, vidámságról, hogy ezt nagyon-nagyon hogy mondjam, együtt énekelve
ezt úgy átadjuk a másiknak, hogy katarzisba tudjon elmenni a kóruskoncertről. Fontos ez azért, szerintem egy tanulási forma, most mi fiatalok vagyunk, és ezeken a szakaszokon úgy kéne átmenjünk, szerintem, hogy majd mikor visszanézünk, akkor mindig büszkék lehessünk magunkra, hogy igazából tényleg az igazit kerestük mindig az érzéseinknek és a kórus éneklésnek. Amiközben ugye néztük a bejátszásokat, a közben is láttam, hogy a kezed az mozog. Tehát nem tudsz leállni. Amikor, tehát van neked olyan, hogy pihenés? Tehát igazi pihenés? Amikor mondjuk nem a zene, nem a mozgás, nem ez jár a fejedben? Bevallom, hogy a pihenés az nagyon-nagyon furcsa dolog nekem. Nem fizikailag, hanem elméletileg. Főleg akkor, amikor tanulási időszakban vagyunk, akkor is, amikor kívülről nem látszik, a művésznek az agyába mindig tanulódik, és mindig forgolódik a zene, és mindig rágondol, és mindig ugyanaz szól, és ez egy picit... Ezért mondják, hogy a művészek picit furcsák, mert ők mindig valahogy a fellegek között járnának a gondolataikkal. Ez végül is úgy történik, hogy annyira érdekel, hogy mi történik, hogy mindig benned is gyarapodik, épül a zeneszám, vagy a kórus szám, vagy a hangulata a kórus számnak, vagy mindig rámész, hogy na most mégis ez a szöveg mit akart mondani, hogy ennek hány formáját tudnám én előadni. Ebből a szempontból egy művész szerintem soha nem pihen igazából, de persze fizikailag nagyon jól bejönnek azok a vakációk, amikor egy picit csak a családoddal tudsz együtt lenni, mert akkor regenerálódsz, akkor frissülsz, akkor energiát váltasz ki magadból, akkor egy picit tanulsz másfajta dolgokat és másfajta érzéseket is, mint amit együtt mindennaposan a kórus tagjaiddal átélsz. És ezek nagyon fontosak. Például a kisfiattól, ugye, aki 7 éves, tőle mit tudsz tanulni? A mindennapi mosoly a legfontosabb nekem, és az, hogy itt és most. És ezt én most tanulom, én ezt most tanulom tőle, hogy itt és most ő annyira őszintén tud örvendeni, vagy annyira őszintén elsírja magát, hogyha valami neki nem tetszik. És itt és most őt nem érdekli sem a múlt, sem a jövő, és semmi más egyéb. És szerintem ezt a művészetbe ezt át kell vegyük, és hogyha ezt meg tudjuk, el tudjuk érni, hogy itt és most csak most, ahogy szólunk, ez a legfontosabb. Nem az, hogy majd hogy fogunk szólni 20 év múlva, hogy majd akkor bevál addig a technikánk, vagy addig összeszokunk, vagy... Tehát, hogyha most és itt nem tudjuk beváltani mindazt, amit szeretnénk, akkor mind hiába az egész munkánk. Dani szeret énekelni? Dani nagyon szeret énekelni, zongorázni is, és főleg dobolni. Most egy olyan időszakban vagyunk, amikor Dani a legjobban dobolni szeret. Az ő léte, az ő személye valamit tett hozzá a Cantus Mundi mozgalomhoz? Hát ugye az egy nagyon fontos programpontja a Madrigálnak is, és a te életednek is. Így van, már pár éve, már 4 éve, ez 2011-ben indult Jon Marinnak az ötletére, és a Madrigál energia befektetésével együtt megindítottuk az úgymond Cantus Mundi most már program, állami program, hál' Istennek nagyon szükségünk volt arra, hogy az állam segítsen minket, mivel nekünk már nem volt annyi erőnk, van erőnk és erőbefektetésünk maximálisan, de amikor minisztériumokról van szó, mikor iskola igazgatókról van szó, mikor szeretnénk egy területet kibérelni, vagy egy autóbuszt elküldeni egy kórusnak, akkor itt már vannak olyan erők, amelyek nagyon fontosak, hogy besegítsenek a programunkba. A Cantus Mundi persze, hogy Daninak egy van szerepe akkor benne? Hát van szerepe annyiban, hogy látom az örömét, amikor énekel. És ezt az örömet látjuk akkor is, mikor a gyerekek százai össze találkoznak, és pár pillanat múlva ugyanazt gyönyörűen éneklik. És elfogadják egymást szociális szempontból, bármilyen különlegességek vagy különbségek vannak köztük, a zene által és az együtt éneklés által, azáltal, hogy együtt szuszognak.
azáltal, hogy egymás mellett állnak, és ugyanazt a szöveget mondják, ez egy annyi nagy hatalmú összekötődést jelent közöttük, hogy ők mindig Daninak az örömét százszorosítva, vagy még tovább, érezve tovább mennek, és visszaküldik a leveleket, a köszönő leveleket, hogy de jó, hogy léteztek, és de jó, hogy minket, több gyerek kórust összehoztuk, és segítettek rajtunk, mivel hogy ugye a zenét most már Romániában nem nagyon segítik, a programok sem, és a kulturális szempontból tudjuk, hogy nagyon sok olyan kisváros, meg falu létezik, ahol úgy lehet, hogy soha nem is volt kórus vagy zenekar, nem is tudják a gyerekek, hogy milyen sok tehetségük van, és milyen sok lehetőség van ebből a szempontból. Végül is ezt csinálja a Cantus Mundi. Egy picit ráébreszti az embereket arra, hogy együttműködve a csoporton belül a gyerekek nagyon sok dolgot meg tudnak egymás saját magukról is tenni. A zene pedig az egyik legkönnyebb útja ennek. És ezért mi a Madrigállal, Jon Marinnal minden erőnket befektetünk abban, hogy például ebben az évben 170 új kórust létesítsünk csak itt Bukarestben, és minél több kórus létesítsünk az ország minden táján. Legnagyobb örömem az, hogy most már kezdték észrevenni a kisebbségek is, hogy szervezni, segítsünk nekük partitúrákat szerezni, segítsünk nekük kontaktusokat létesíteni, és őket mindig színpadra hozzuk magunkkal. A Madrigál most már több száz gyerekkel együtt énekelt, az Ateneumtól elkezdve a Parlamenten keresztül, Fogsánba, Jászba, Szentgyörgyön, és így tovább. Nagyon sok helyen is a gyerekek, akik ott énekeltek, azt mondták, hogy le a kalappal, sőt, nagyon sokan azt mondták, most már tudom, hogy mit csinálok majd az életemben. És ez nekünk nagyon fontos, hogy ez így történik. Hát ez a záró gondolatunk, Anna, lejárt az adásidőnk, de ez pont nagyon szép, ahogy így fejeztük be, és akkor én azt kívánom neked, hogy legyen erőd, kitartásod, és nagyon sok sikert, és tényleg ebben a gyerekekkel való viszonyban, és az együtt éneklés, együtt zenélés örömét találjátok meg minél többször. És akkor ugye pont az adásnapon van a születésnapod, icike-picike, de is teremtesen sokáig, és köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen én is. A hét jó híre, hogy 34 év után újra van Oscar-díjas magyar film, a Saul fia. Szabó István Mefisztója 1982-ben nyerte el a rangos filmes díjat. És bár kevesen tudják, annak is volt erdélyi szereplője, Bisztrai Mária Mocnét alakította. Nemes Jeles László alkotásában pedig két erdélyi magyar színész is játszik, Molnár Levente Kecske és Orbán Levente. Gratulálunk mindannyiuknak! A rendező a díj átvételekor ezt mondta: ezt a díjat a főszereplőmnek, Rőrik Gézának ajánlom, és a hihetetlen stábnak, akik akkor is hittek ebben a filmben, amikor senki más. A romániai mozik március 11-től vetítik a Saul fiát. És adásunkat a film főszereplője, Rőrik Géza Kék című versével zárom. Tisztában látok, bár még nem tudom mit. Messzebb kell mennem, nincs elég távlat. Családnál, népnél, vallásnál is messzebb,
arcod előtt szabad csak megálljak. Ágyszalmám elfűtöm, reggel útra kelek, nem koplalok eztán ócska álmon. Minden vers, perc, minden mozdulat színed előtt kell majdan megálljon. Boldog szégyenben borulok le akkor, összeőszül a fény és a sötét, megbékél a föld mélye a mennyel, mint holló szárnyán a fekete s a kék. Elengedsz végül, akárha tánc után, felhőként foszlik, csepereg létem, bugyborék vagyok egy tengertajtékán, elpattanok e hatalmas kéken. Köszönöm a figyelmet, nézzék a magyar adást, minden jót kívánok, viszontlátásra! Ritka pillanat tanúi lehettünk február végén Kolozsvár kulturális életében. A Bánfi palotában működő Szép Művészeti Múzeum két terme 19. századi erdélyi fűnemesek arcképeivel telt meg. Olyanok portréival, akik az 1833-ban alapított mágnás kaszinó oszlopai, támogatói, meghatározó személyiségei voltak. Mondják, az embernek mindig van választása. Nekem nem volt. Ez az Outlet című előadás mottója. A performance szereplői, Tankó Erika és Szilágyi Ágota a Marosvásárhelyi Színművészeti Egyetemen végeztek, majd több éven keresztül a Temesvári Magyar Színháznál játszottak. Jelenlegi társulatuk a 15 éve működő Budapesti Máládipe Független Színház már műsorára is tűzte az eredetileg egyszeri alkalomra tervezett performanszot. A szereplők személyes gondolatain alapuló összművészeti előadás gyökereik kereséséről, megerősítéséről, nőiségről és a szavak teremtő erejéről is szól.